decirte en el corto tiempo en que se vive una ilusión. Titkok és szerelmek, 114. rész. Magyar hangok. Menzátor Magdolna, Pap János, Zakariás Éva, Lippai László, Hász van der Péter, Sáfár Anikó, Galberis Tomasz, Pap Györgyi, Majsai Nyilas Tünde, Ruhatis Andrea, Madarász Éva, J. és Mari, Kárpáti Tibor, Farkasinszki Edit, Pálfai Péter, Zsigmond Tamara, Cseszták Szabolcs, Szokolai Otto, Andrész Kati, Úri István, Kreszpo Rodrigo, Balázsi Gyula, Bíró Krisztina, Rudas István, Grujz Anikó, Németi Mari, Kéri Kitti, Garai Robert, Mikula Sántor, Hámori Eszter, Barát Attila, Vár Nagy Kati. Magyar szöveg Kis Katalin, hangmérnök Hidrégi Csaba, vágó Ulman Gábor, rendezőasszisztens Aldecker Gabriella, gyártásvezető Szegedi Anita, szinkronrendező Gyarmati Gergely, producer Kovács Zsolt. A szinkront az RTL Klub megbízásából a Synchron Systems készítette. Tamara mellett kibírhatatlan az életem. Már nem bírom tovább. Akárhogyan is, de Luciana téged akart megvédeni. Nem ítélhetem el azért, mert sokkal jobbat akart neked, mint én vagyok. Nem, Krisztina. Nem. Mert számomra nem létezik jobb, mint te. Te vagy az egyetlen, az igazi szerelmem. Szeretlek, Viktor Krisztina. Manuel. Kérlek, tiszteld a fiam mennyasszonyát. Krisztina, te menj át Frankohoz. Szeretné, ha felpróbálnád a mennyasszonyi ruhádat. Igen, nos, én megyek. Viktor Manuel. Tessék, Vivian. Ne felejtsd el megcsinálni a költségvetést az új anyagokra. Ne aggódj, Vivian. Még ma reggel leteszem az asztalodra. Netán óhajtasz még valamit? Nem, köszönöm. Vivian, Viktor Manuel és én... Ülj csak le. Tudom, hogy még mindig szereted. Hogy szánalomból leszel a fiam felesége. Nem, nem erről van szó. Nagyon szeretem Alonsót, mert olyan kedves volt hozzám. De azt te is nagyon jól tudod, hogy nem vagyok szerelmes belé. Hogy még mindig Viktor Manuelt szeretem. Nem csaptalak be. Hálás is vagyok, Krisztina. Bocsáss meg, de ha csak belegondolok, hogy Alonso is megláthatott volna így Viktor Manuellel. Pedig megnyugodhatsz. Mert azt sohasem hagynám, hogy Viktor Manuel és Alonso összetűzzenek miattam. Esküszöm, Vivian, esküszöm. Tudom, tudom, kicsim. Menj, próbáld fel a ruhádat. Alonso! Hogy vagy? Jól is te. Nagyon jól. Kis ducika. Vivian. Szia, kicsim. Istenem, ezt nevezem igazi meglepetésnek. Nem is számítottam rátok. Pontosan ezt is akartok, hogy meglepjünk téged. Ó, ez a tied. Ez gyönyörű szép. Az igazi meglepetés az, hogy Victoria is itt lehet tanulnak. Mi ez? De hát miről van szó? Jaj, hát miről is lehet szó? Az eljegyzésünkről, Krisztina. Jaj, Alonso. Beszélnem kell Krisztinával. Neked már nincs mit mondanod. Miért nincs? Mert Alonso és én összeházasodunk. Nem, ez nem lehet igaz. Nem értem, miért lep meg ennyire. Mégis mit hittél, hogy mindig rád fog várni? Krisztina, beszélnünk kell. Kérlek. Nem, Viktor Manuel. Nekünk már semmiről sem kell beszélnünk. Semmiről. Krisztina. Hallottad. Jó éjszakát. Legyen kedves megmondani, hogy javult-e Luciana Duval állapota.
Engedelmével, asszonyom. Parancsoljon. Jó napot. Jó napot. Jó napot. Jó napot. Luciana, az a gond, hogy te már nagyon sok éve vezeted ezt a céget, és soha senki nem kérdőjelezte meg a döntéseidet. Emlékeztetlek, hogy megváltoztak a dolgok. Most már én is részvényes vagyok a cégben. Ez még nem jogosít fel arra, hogy úgy viselkedj, mintha te lennél az egyedüli tulajdonos. Mert még én vagyok a fő részvényese a cégnek. Ezt ne feledd! Nem, Vivian, nem! Ebben nem megyek bele! Pedig szükséges, Luciana! És kénytelen leszel elfogadni. Krisztínának vissza kell jönnie, mint a cég sztármodelljének. Szükségünk van rá! Soha senkire nem volt szükségem. Krisztína nem jön vissza, és ez az utolsó szavam. Nagyon sajnálom, Luciana, de Krisztína visszajön, akár tetszik, akár nem. És sokkal hamarabb itt lesz, mint azt gondolnád. Csak azért mondom, mert ha eljön az a pillanat, nem fogok engedélyt kérni tőled. Csak tájékoztatni foglak. Kérlek, Vivian, történt valami Alan szóval? Alan szó... Alan szó... halálos beteg. Alan szó... az egyetlen fiam, akinek még olyan sok éve lenne hátra, és aki arról álmodozott, hogy sikeres fotós lesz. Az is, Vivian, az is, esküszöm. És mit érek vele? Mit érek vele, ha halálra van ítélve? Talán megint rosszul lett. Sajnos igen, Vivian. És most nagyon rám ijesztett, eszméletlen volt. Jaj, Istenem! Vajon hányszor fog még ez előfordulni, amíg elveszítem őt? Mindörökre? Vivian, biztos, hogy nem akarod elmondani neki, hogy mennyire beteg? Persze, hogy nem akarom. Most az a legfontosabb, hogy boldog. Nem rontom el azt a kis idejét, ami még hátra van. Ezzel a hírrel. Édes Istenem, ne hagyd, hogy Alonso tudomást szerezzen a betegségéről. Hagyd, hogy feleségül vehesse Krisztínát, és boldog lehessen. Hiszen olyan jó és nemes, nem érdemli meg azt a sorsot, ami vár rá. Megtudhatjuk, hol jár az eszed? Ha? Éppen rátok gondoltam. Igen, képzelem. Fogadjunk, hogy már is az esküvőnket tervezed. Hiszen még nem is tudod. A mamád és Franco tervezték a mennyasszonyi ruhámat, és álom szép lett. Nos, ha rajtam múlna, most rögtön megszöktetnélek. Ó, komolyan, csak hogy én nem mennék el. Mert szeretném, ha Juan de la Cruz atya adna össze minket. Rendben. Na tessék, még egy kicsit várnod kell arra, hogy feleségül vehest Krisztina. Köszönöm, kisasszony. Elég pocsékul van. Nem lehet, hogy bármelyik pillanatban meghal. Ezt a doktor úrtól kellene megkérdeznie. De amíg létezik akarat, addig van remény. De én élek. Csináljanak valamit. Tamara, segíts! Fogalmat sincs, milyen poklokat éltem át. Először is nem maradtam terhes. Aztán a vizsgálatok, gyógyszerek, és végül megtudtam az igazságot. Nem is tudod, mennyire sajnálom. Most mihez kezdesz? Nos, mindenképpen szeretnék anya lenni, és talán örökbe fogadni egy kicsit. Szerintem ez kitűnő ötlet. Bevallom, hogy Viktor Manuel még nem tudja, hogy mető vagyok. És még nem szeretném, ha megtudnám. Ígérem, hogy támogatni foglak. Először is meggyőzöm Viktor Manuelt, hogy fogadjatok örökbe egy kicsit, majd, hogy felejts el Krisztinát. Köszönöm, Luciana. Köszönöm. Olyan boldog vagyok, mert Andrész és én újra együtt vagyunk. És szeretném, ha Viktor Manuel és te is ilyen boldogok lehetnétek. És tudom, hogy majd köztetek is minden rendbe jön. Miben segíthetnék, Andrész?
Most úgy érzem, beszélnem kell Istennel, a mi úrunkkal. Arra kérném, hogy mentse meg Lucianát. Atyám, Luciana... Nem hall engem, nem eszik, nem beszél, nem mozdul. És ha még sokáig nem történik változás, akkor mi lesz? Már nem tudok bocsánatot kérni tőled, Krisztina. És persze nem csak Lisbeth miatt aggódom ennyire. Ott van Viktor Manuel, aki el akar válni Tamarától, amiatt az átkozott Krisztina miatt. És azóta csak rosszabb a helyzet, hogy Krisztina azt állítja, hogy gyereket vár tőle, és Viktor Manuel olyan naív, hogy el is hiszi. Nem hiszem, hogy hazudott. Ez az igazság. Cristobal is megerősítette a nyomozó jelentése alapján. Jaj, kérlek, Miriam. Jó, elképzelhető, hogy Krisztina tényleg terhes, de az nem, hogy Viktor Manuel gyermekével. Jó, nem? Milyen jó. Mégis elérted, amit akartál. És ön szerint mi az, amit akartam? Hogy megkapd Viktor Manuelt. Hogy mégis magadhoz láncold, mindegy, hogy hogyan. Most, ezzel a gyerekkel, akit vársz, nyerekben érzed magad, igaz? Szenyora, nem akartam, hogy Viktor Manuel megtudja, de nem tudtam elkerülni, nem tudtam. Azt hiszed, engem becsaphatsz? Lemerném fogadni, hogy nagyon boldog voltál, amikor megtudtad, hogy állapotos vagy. Nem. Esküszöm, hogy nem. Nem így akartam gyereket. Nem örültem annak, hogy egyedülálló anya leszek. Nagyon félek, hogy sokat szenved majd szegényke. Miért örülnék, hogy Viktor Manuel szeretete és védelme nélkül nő majd fel? Persze, feltéve, hogy tényleg a fiam az apja. Mert ez még nem bizonyított. Ez csak te állítod. Szenyora, én nem hazudok. Ez a kicsi, akit várok, Viktor Manuelé, tehát az ön unokája lesz. Tetszik, vagy nem, az unokája lesz. Ön mit keres itt? Azért jöttem, hogy pénzt ajánljak a lányodért. Mennyit kérsz érte? Mi? Hogy van képe ilyesmit mondani nekem? Ne háborodj fel. Jól gondold meg. Mellettem a lányod megkap mindent, amit tőled nem kaphat meg. Miért ennyire biztos abban, hogy ő Viktor Manuel kislánya? És ha most azt mondom, hogy nem az? Meg vagyok győződve arról, hogy ez a kislány Viktor Manuel lánya. Ezért kérem, hogy add át nekem. Ne feledjétek, hogy a szülők és keresztszülők kötelessége gondoskodni a gyermek vallásos oktatásáról, és arról, hogy megtanulja a keresztényi elveket. Ebben a disznóolban akarod felnevelni az unokámat? Az unokáját. Nincs szüksége önre. Bizony, mi is itt vagyunk. Szép kis példát fogsz mutatni. Ugyan mit tudnátok nyújtani neki? Csak szeretetet, megértést és gyengétséget. Nem azt a gyűlöletet és keserűséget, amit ön adott a gyerekeinek. Én nem fogok semmit sem rákényszeríteni. Ellenkezőleg, én megtanítom őt szeretni, hogy szeressen másokat, hogy legyen szerény, mint az anyja, de elsősorban... Nézd, Krisztina! Te nem oktathatsz ki engem, hiszen te csak egy... Ne feledje, asszonyom, hogy az én lakásomban van. Itt nem sértegethet úgy, mint régen a cégnél. Ezért tartogassa a szemrehányásait a... Kinek, a fiamnak? Amiért lefeküdt veled? Ez a dolog Viktor Manuelre és rám tartozik. Viktor Manuel nősember. És te képes voltál igazságtalanul megvádolni Tamarát azzal, hogy meg akart ölni. Hát miféle ember vagy te? Ezt miért nem Tamarától kérdezi meg? Mert te voltál, aki betolakodott Tamara és Viktor Manuel közé. Nagyon jól tudtad, hogy össze fognak házasodni, de te mégis lefeküdtél a fiammal. Sajnálom önt, asszony. Tudja, régebben nagyon szerettem önt. Láttam, hogy szenved, és arra gondoltam, milyen igazságtalan az élet, hiszen ön nem érdemel ekkora szenvedést, ekkora sorscsapást. Azt hittem, titkol valamit a lelkében, azért szenved,
De már tudom, hogy nem. Ön megszokta, hogy parancsolgat, hogy támad, hogy mindent tönkretesz a környezetében. A férjét, a fiát, Lisbethet, és most a cégét. De engem nem fog, azt nem engedem meg, úgyhogy kérem, távozzon. Édes Istenem, ne hagyj el! Jó Isten. Ugye nem tagadod, hogy csodálatos? Pont rád készült, mert megérdemled. Franco, ez gyönyörű szép, mit is mondjak, ez isteni. El tudod képzelni magad benne, amikor végigvonulsz a templomban az oltár elé, és mindnyájan ott leszünk, és... Mindnyájan, kivéve Lucianát. Hogy tetszik? Ez pontosan olyan, mint amilyennek megálmodtam. Gyönyörű vagy benne, Krisztina. Alonso el fog ájulni, amikor meglát a templom bejáratánál. Szervusz, Viktor Manuel. Jó reggelt. Franco, beszélhetnék veled egy percre az értekezlet előtt? Hát persze. Elnézést kérek. Tényleg gyönyörű vagy. Mit érzel iránta? Néha nem tudod szavakkal kifejezni az érzéseidet, mert nem lehet őket szavakba önteni. Igen, de csak tudod, hogy mit érzel. Tényleg így gondolod? Igen. Lássuk csak. Akkor te mit is érzel Viktor Manuel iránt? Talán szerelmet? Gyűlöletet? Megvetést? Nos... Látod? Nem tudsz válaszolni, vagy nem akarod megtenni. Figyelj, akkor inkább valami mást kérdezek. Mi van, ha én többet kérek tőled? Mit szól hozzá, Victoria? Mit szól hozzá? Tudod, mit mondod? Victoria, azt mondta, igen. Nem. Jelenségé megyek hozzá. Az úr egy csodálatos kislányt adott meg. És egy férfit, aki imádja. És igaz, hogy férjhez mész. Igen, igen, igaz. Alonso és én hamarosan összeházasodunk. Sok boldogságot kívánok, de aztán nehogy elfelejts meghívni az esküvődre. Nem, ez csak természetes. Az önök szépsége fogja beragyogni a szertartást. Biztosan tudom, hogy boldog leszek egy olyan férfival, mint Alonso. Borzasztóan sajnálom Andrest. Szenved a felesége miatt, mert szereti őt. Csak azt remélem, hogy ha Luciana meghal, a lelkiismeretében béke lesz. Én is többször kértelek, hogy könnyíts a lelkiismereteden azért, hogy békében élhess. Nem tettem meg, mert gyűlöltem őt. Jaj, fiam, nem is tudod, mennyivel jobban vagyok. Sose hittem, hogy ilyen boldoggá fog tenni, ha elmondom Lucianának, hogy Krisztina a lányom. Igen, most már tökéletes. Mondd csak, Krisztina, hogy tetszik? Valami borzasztó dologra gyanakszom. Ezért is akarom felettetni a fájdalmad. Ezért is szeretnélek szeretni. Krisztinát. Krisztina. Feleségül jönnél hozzám. Biztos, hogy ugyanezeket a szavakat mondta Tamarának is, és nekem is, hogy beléd szeressek, igaz? Ez nem igaz. Szeretlek. Mit ér, ha tudjuk, hogy szeretjük egymást? A te szerelmed csak fáj nekem, nem hagyja, hogy boldog legyek. Alonsoval? Igen, vele. Alonso mindig is mellettem állt. A szerelmét adta, bár nagyon jól tudja, hogy én még mindig csak téged szeretem. De hogy mehetsz hozzá, ha nem is szereted? Ugyanúgy, ahogyan te is tetted Tamarával. Ebben nagyon hasonlítunk. Csak egy nagy különbség van a feleséged és Alonso között. Alonso jó és nemes, és én ezért leszek a felesége. Ne tedd meg, Krisztina. Kérlek. Mit vársz tőlem, Viktor Manuel? Mondjam le az esküvőmet Alonsoval, és boruljak szerelmesen a lábad elé? Talán esdekeljek a figyelmedért? Fogadjam el, amit nyújtani tudsz vagy akarsz? Ne reménykedj benne, mert sosem fogadlak vissza. Én csak azt tudom, hogy szeretsz engem. És én is téged. Csak nem szeretném, ha félreértenél. Talán találhatsz egy másik lányt, aki képes lesz visszahozni a szerelmedet úgy, ahogy megérdemled. Szeretni fogsz. Ebben biztos vagyok. Akkor minden kézen van?
Igen, bácsikám, ez itt az utolsó. Akkor most ezt mind le kell vinnünk Csáró lakásába, mivel hogy így döntöttünk, és most mi jövünk, hogy besegítsünk. A lehető legvidámabban kell megünnepelnünk ezt az új évet. Figyelj, és ezt mind egyedül akarod levinni? Jaj, nem, persze, hogy nem. Ha egyedül vinném le, bele is halnék, igaz? Macario megígérte, hogy feljön és segít. Jó napot, minden kész? Jaj, hogy vagy, Macario? Ennyi? Igen, igen. Tudja, Don Agus, Don Rá, Caridad és még Gladiola is levitte már a dolgokat. Az idei szilveszteri buli lesz az eddigi legjobb. Minden évben ezt mondjátok. Jó, hogy minden szomszéd beszállt. Vigyázz csak óvatosan. Figyelj, nem jön a... Remekül fogjuk érezni magunkat, meglátod. Persze, hogy jön, és Antonia is, Fonseca is. Kár, hogy Rosenda nem jöhet le. Azt mondta, hogy az a szemét freszkó nem engedi meg neki. Á, neked tetszik Rosenda, mi? Nos, bevallom, hogy igen. Édes fiam, te csak ne szórakozz férjes asszonyokkal, mert abból nagy baj lehet. Micsoda? Kikkel? Rosenda nincs is férnél. Különben is az a gazember rosszul bánik vele. Nem is érdemli. Na jó, elég. Kevesebb dumát, több munkát. Vigyük le, amit készítettünk. Jól van, na, jól van. Ezeket majd én inkább viszem. Ezt fogd meg. Menj már. Bácsikám! Az egy dolog, hogy a lányom magányos és keresi a társaságát, de az egészen más, hogy azt hiszi, létezhet bármi maguk között. Miért olyan nehéz nevén nevezni a dolgokat, asszonyom? Miért nem mondja ki, hogy zavarná önt, ha Lisbeth és én szerelmesek lennénk egymásba? Azért, mert engem már az is zavar, ha belegondolok ebbe. Mert szegény vagyok, és nem olyan előkelő, mint a lánya, asszonyom. Természetesen. Mégis mit várt? Hogy csak úgy odaadom a lányomat az első jött-ment alaknak? Ő egy olyan férfit érdemel, aki mindent megad neki, amit megszokott. És az a férfi határozottan nem maga lesz. Ön csak is a társadalmi rang érdekli, asszonyom. De az nem, hogy Lisbeth mit érez. Lisbeth még fiatal, még azt sem tudja, hogy mi a szerelem. Pontosan erről szerettem volna beszélni önnel. Lisbeth és én szeretjük egymást. És össze akarunk házasodni. Maga mindent előre kitervelt. Besétált a házamba, és lehetőséget kért tőlem, és amint megadtam, kihasználta az alkalmat. Hát persze, nem is lehetett nehéz, tudván, hogy Lisbeth mennyire sebezhető. Nem, nem, asszonyom, ne sértegesse. Valójában eszembe se jutott, hogy kihasználjam Lisbethet. Hazudik, hiszen mindvégig ez volt a célja. Szép apránként közel került Lisbethhez. Folyton együtt volt vele, és sikerült nélkülözhetetlenné tennie magát. És most azt képzeli, elhiszem, hogy maga szerelmes lett belé. Semmit sem képzelek, asszonyom. Szeretem Lisbethet, ahogyan ő is engem. Ne higgye, hogy csak úgy hagyom, hogy a lányom őrültséget kövessen el. Sosem lesz a felesége, soha! Szia, Vivian! Aha, bor! Csak nem bortoztál, hogy nem, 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 ez nem bor, ez pesgő. Pesgő a kocintáshoz. Úgy imádom a buborékokat, hát ez nagyon jó. Krisztina és Maclovia nincsenek még itt? Nincsenek. Jaj, de szép, szép, mindjárt ugye? Itt lesznek. Na jó, addig is tedd be a jégszekrénybe, hogy lehűljön a pohár köszöntőre. Aha, csak hát tudod, a jégszekrény. Inkább vigyük át Isaiashoz, mert neki van. Vivian, mindent köszönök. Köszönöm, hogy ilyen kedves vagy, és hogy te mindig gondolsz ránk. Köszönöm. Hát persze, hogy dühös vagyok. Azt hittem, hogy mit tudom én, hogy valami romantikus és szép helyen töltjük a szilvesztert Viktor Manuellel. Már le is foglaltam, és erre tessék, ez így nem fair! Azért ne húzd fel magad. Meg kell értened, hogy mivel Luciana válságos állapotban van, Viktor Manuelnek nincs kedve szórakozni. Hogy lehetsz ennyire megértő Lucianával, te? Akitől mindent ellopott. Hát nem dühítő, hogy a fiad őt hívja anyjának, és imádja őt? Nem, ez egyáltalán nem zavar. Mert Luciana kiérdemelte ezt a nevet. Különben is hálás vagyok neki, hogy felnevelte a fiamat, és szerette őt. Mondd, Barbara, te tényleg hülye vagy? Nem látod, hogy az a nő mindent elvett tőled az életben, amihez neked igenis jogod volt? Elvette a pénzedet, a társadalmi rangodat, mindent, ami téged illetett volna a férjeddel és a fiaddal együtt, nem? Ő a te gyereked volt, de ő nevelte fel. Hát még ez sem dühít fel. Ez nem igaz. Hát mi vagy te? Hiszen semmit sincs. Semmid!
Történt valami különlegeset az idei szilveszterre, asszonyom? Nem, semmit. Még a misére sem akar elmenni? Ugyan minek? Azért, hogy távolról láthassam a fiamat. De ne lehessek vele. Nem, köszönöm szépen. Akkor inkább itt maradok. De asszonyom, akkor hogyan fogja megünnepelni az új évet? Egyedül. Teljesen magányosan. Ez az idei szilveszteri buli nagy bonzáj lesz, az biztos. Igen. Ó, az édesapád is velünk ünnepel? Nem. Azt mondja, nincs mit ünnepelnie. Magára zárta az ajtót. Figyelj, mivel foglalkozott az apád, mielőtt ide költözött volna? Nem tudom. Régen a másik oldalon lakott, de... Ó. A másik oldalon? Az hol van? Bácsikám, így szokták mondani, ha valaki az Egyesült Államokban él. Hát nem akkor tudja. Is furcsán hangzik. Most már tudja, török. Akkor én megyek is, mert le akarok pihenni, hogy végigbírjam a ma esti táncot. Majd jövök. Várni fogunk. Bácsikám, szia! Vigyázz magadra, kicsim. Nos, akkor én is megyek, Doni Szeijász. Vagy kellek még valamihez? Pillanatnyilag csak arra, hogy ezt is levidd, rendben? Hagyja csak. Kérlek, add át üdvözletem az édesapádnak, és próbáld meg rávenni, hogy jöjjön le. Hiszen nem minden este búcsúzunk egy évtől, és köszöntünk egy másikat. Hát majd... Gondolj csak bele. Hány ember van, aki nem ilyen szerencsés? Na, menjünk. Menjünk. Ez meg mit jelentsen itt? Asszonyom. Asszonyom, ez miért lepi meg? Tudja, hogy Lisbettel össze akarunk házasodni. És mit képzel? Azt hiszi, belemegyek egy ilyen őrültségbe? Nagyon téved. Hálátlan alak. Hogy élhet így vissza a jóságommal? Takarodjon a házamból! Ha elmegy, én is vele megyek, anya! Te csak hallgass! Azt se tudod, hogy miket beszélsz! Miért te tudod? Ezért tetted tönkre mindnyájuk életét? Elüldözted apámat magad mellől? Kényszerítetted Viktor Manuelt, hogy szerelem nélkül nősüljön meg, és most nézz rá, szomorú! És ami még rosszabb, nem lehet a nővel, akit szeret, és a lányával! Tőlem mit akarsz, anya? Miattad lettem nyomorék, de nem! Ez sem elég neked, igaz? Azt akarod, legyek magányos, mint te? Lisbeth! Ezt egyszer ki kellett mondani! A saját életeddel sem boldogulsz, milyen jogon irányítod az enyémet? Fogalmat sincs, mit jelent szenvedni a lányod miatt. Én tudom, hogy ez micsoda gyötrelem, mert én egész életemben szenvedtem miatta. A lányomért, akit megszültem, és akit sok éve elhagytam. Kezdődhet a tárgyalás. Hiszen úgy álltok itt, mint egy esküdszék, és ítélkeztek. Talán már el is ítéltetek. Anya, ezt ne így fogd fel. Tudod jól, hogy mennyire meglepődtünk. Magyarázattal tartozol nekünk. Senki sem ítél el, mi csak azt szeretnénk tudni, hogy eddig miért nem mondtad el. Kezdetben azért, mert féltem, hogy elítéltek. Hogy bírálni fogtok, és hogy végül megvettek engem. Hiszen én is elítélem magam azért, amit tettem. És aztán féltem, hogy elveszítem azt a helyet, amit oly sok munkával sikerült kivívnom. Attól is féltem. Nagyon féltem, hogy az igazság tönkreteszi a ti boldogságotokat is. Hallgattam, mert azt hittem, hogy a családom boldogsága sokkal többet ér, mint milliónyi igazság. Nyolc, kilenc, tíz, tizenegy, tizenkettő, tizenkét hónap. Megint eltelt egy év. Egy újabb év egyedül. Lehet, hogy végre megszáll engem? Megmondja, hol van a lányom? Ettől nagyon boldog lennél, igaz? Igen, nagyon. Ezt ön is tudja. Persze. És akkor megint lenne okod, hogy üldözd a fiamat.
felkeresnél őt, beszélnél vele, és azzal a lányoddal együtt rávennétek mindenféle világi dolgokra, hogy távol tartsd őt a papi kötelezettségeitől. Nem akarom zaklatni Juan de la Cruz. Ne vedd a szádra a nevét! Az Isten szerelmére, asszonyom! Bocsásson meg, de szeretem és tisztelem a fiát! Hallgass el! Hallgass el! Nem kell megbocsátanom neked! Gyűlöllek! Gyűlöllek! Anyám, könyörgök neked. Mondd el az igazságot, hiszen te is anya vagy. Miért nem tudod megérteni Luciana szenvedését? Te csak ne védd őt! Luciana egy bűnös lélek! Ne feledd, hogy neked nem lehet és nem szabad erről beszélned! Ez igaz, anyám. Semmit sem mondhatok. De remélem azt is tudod, hogy nem is hazudhatok. Ezzel mit akarsz mondani? Az igazság nem általam fog napvilágra kerülni. De ha egy nap szembesülök vele, nem fogom letagadni. Ugyan ki szembesítene ezzel az igazsággal? Nem tudom, Luciana melyik pillanatban vallja be a férjének, hogy elhagyta a lányát. Viszont amint ezt nyíltan bevallja, én nem fogom letagadni. Miért mondja, hogy Señora Lucianának kellene a legjobban szeretni engem? Jaj, kérem, asszonyom, mondja meg, mire gondolt? Miért kellene Señora Lucianának szeretnie engem? Nos, ez eléggé nyilvánvaló, hiszen általad nagymama lesz. Ugyan mi másra gondolnék? A kicsi, akit vársz, Viktor Manuelé, nem? Igen, az övé. És bár Viktor Manuel nem a saját fia, Luciana úgy szereti, mintha az lenne. És ezért kellene úgy szeretnie és vigyáznia rád, mint a lányára. Bocsássanak meg. Tudom, hogy nem kellene így éreznem, de... Csak hát még ennyi év után sem sikerült túltennem magam azon, hogy elhagytak a szüleim. Nem, te bocsáss meg. Nem kellett volna ezt mondanom. Valóban nagyon tapintatlan voltam. Szegény kicsikén. Sírj csak, Krisztina. Ha bánat nyomja a lelked, a sírás a legjobb gyógymód. Már nem bírom tovább, atya. Miért volt ilyen igazságtalan az élet velem? Hiányzik az édesanyám, és nagyon hiányzik az apám is. Egyszer már mondtam neked, és most megismétlem. Én vagyok az atyád. Én vagyok a lelki atyád, és bennem... És bennem tökéletesen megbízhatsz. Én melletted leszek, hogy mindig vigyázzak rád, és oltalmazzalak. Mindig. Mindig. Luciana! Sose hittem volna, hogy így fogod végezni. Könnyítenem kell a lelkismeretemen. Ezért most elmondom, hogy ki a lányod. Az orvos azt mondta Juan de la Cruznak, hogy ezt nem éled túl. Luciana! A te lányod, Krisztina! Valóban ennyiből állna a boldogság. La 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 la. Te meg mit csinálsz? Figyelj, mivel te nem akarod megünnepelni az új évet, egyedül kell ünnepelnem. Még szőlőt is hoztam, hogy mindenem meglegyen az új évben. De leginkább legyen italom. Mert ugye tudod, hogy a bort szőlőből készítik. Úgyhogy engedelmeddel. Na tessék! Ez a március. Na! Nézzétek, van itt sajt is. Nem elég hideg. Köszönöm. Jó, köszönöm. Ezt is értesz? Lorenza, css! Gyorsan megfürdettem Viktóriát, és azonnal el is aludt. Jaj, egész nap csak játszik és gügyög. Igen. Szerintem hamarosan beszélni fog. Persze, jaj, mert mondta olyan okos, mint én. Isten ments. Nem, nyisd ki. Mama, de közel vagy Lorenza, nem már. Jó, nyitom már. Itt vannak. Sziasztok. Sziasztok.
Csak be akartunk köszönni, mert fogalmunk sincs, hogy hol leszünk éjfélkor. Na és milyen állapotban? Tökéletes. Pont jókor jöttetek, mert épp most akartuk felbontani a pezsgőt. Pezsgő! Hogy vagy, Matlum? Hogy van Hogy van az én kicsit? Legalább egy kicsit. Hogy van? Jó, Tóbiám, hozz még néhány poharat, jó? Igen, kérek. Na, vigyázzanak, mert akit eltalál, az jövőre meg fog házasodni. Akkor ez Krisztina és Alonso lesz, mert hamarosan megtartják az esküvőt. Igen. Meg mindenki van. Készüljön fel, mert jön a köszöntő. Jó, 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 csak nincs már. Ezzel nem fogok boldogulni. Bár köszöntő, én mondom az elsőt. Kérem, hogy van a dugó? Kérem, van a dugó? Kérem a poharakat. Hát tessék, Vian. Én is kérek. Én is kérek. Ez a boldogság! Boldogság itt van! Tessék egy kicsit, te bizony! Igen, akkor mehet! Csak buborékokat kaptam! Én is csak egy kortyot kaptam! Nekem miért nem adtál tőle? Nekem csak kicsit! Nos, hölgyeim! Mindenki kész van, jól van, akkor én csak egy munkaszerelemre! Első pohár köszöntőd, jó? Emelem poharam Andresre! Te? Arra, hogy mi hamarabb összeházasodjunk. Jaj, Lorenza, hogy kocinthatsz ilyesmire, amikor Señora Luciana ilyen beteg? Hát pont azért mondom, na rajta kocincsunk. Nem, ez nem helyes. Egy pohár köszöntő legyen őszinte. És legyen szép. Ezért én emelem poharam Alonso fiamra. Igen. És Krisztinára. Mert hamarosan férj és feleség lesznek. Úgy na van. És persze önökre is, hogy legyen az életük boldog és békés. És hogy sikerüljön valóra váltaniuk minden álmukat. Egészségedre. Emelem poharam arra, hogy megtaláljam a szerelmet. És megismerjem álmaim lovagját, és hogy ez gyorsan bekövetkezzen. Úgy legyen. Én is erre akartam kocintani, mert nem akarok véllány maradni. Egészségünkre. Én emelem poharam az én drága Remediosomra, akit még mindig szeretek, és akire mindig emlékezni fogok. Én is kocintok az édesanyámra, és persze mindannyiunkra, és arra, hogy Casildával hamarosan új családtagot köszönhessünk. Emelem poharamat mindnyájunk egészségére, de elsősorban Viktóriáira, és Alonsoira és Señora Lucianaira, hogy gyorsan gyógyuljon fel. De miért Alonsoira? Beteg vagy, vagy nem, én? Nem, sose voltam jobban. Hát akkor Krisz? Nos, azért, mert hamarosan a férjem lesz, nem? És szeretném, ha sokáig, jaj, hát nagyon persze. Sokáig velem lehetne. Igen. Ugye, milyen aranyosak? Szerintem ígyunk a szerelemre, mert az a legcsodálatosabb érzés az életben. A szeretetre, amit Vivian iránt érzek, és a mélységes szerelmemre irántad és Viktória iránt. Prosit. Ünnepeljük meg az új évet te meg én együtt. Délután 4-kor itt a Sztori TV-n.